Fokvárosról mindenki mást mondott. Valaki azt, hogy gyönyörű, valaki azt, hogy veszélyes, és valaki azt mondta, hogy egyszerre mindkettő. Az egyik legszebb város, ahol valaha jártunk, és közben folyamatosan figyelned kell. Nem azért, mert félsz, hanem azért, mert itt nem te vagy az, aki irányít. Most pedig nézzük meg, hogy mi történt velünk Fokvárosban. Szóval így néz ki itt a belső udvar ennek a szállodának, itt vannak körbe a szobák végig, itt van középen fa, meg zöld növények, tök jól néz ki, és itt van, nézzétek, amit mutattunk, most van itt egy ilyen business center, ugye ilyen van minden szinten, itt egy kamera már aktiválódott, hogy itt vagyok előtte, és akkor én ide állok, kiírja rögtön a nevemet, meg minden, és már mehetek is be, tehát nyílna az ajtó. Így működik lent is a bejárat például. És akkor 11 emeletes amúgy ez az épület. Itt vagyunk most a lobbinál, meg a recepciónál, és nézd, itt van a kamera, már fel is ismerte az arcomat, és már nyílt is az ajtó. Szóval így van megcsinálva ez az egész. Akkor van itt egy fodrász és egy ilyen beauty salon lent a lobbyba, és hogyha itt, ahogy megyünk kifele, itt van ez a Sunny and Irene nevű kávézó, és itt reggeliztünk, és annyira jó volt a kaja, annyira jól nézett ki így belülről is a dizájn, meg minden, és nagyon kedvesek az emberek. Holnap meg fogjuk nektek mutatni, amikor jövünk be, hogy tényleg fantasztikus. És akkor most elindulunk a piacra. Mi a piacnak a neve, a hivatalos neve? Mojo Marketnak hívják, ez egy ilyen beltéri piac, itt van a szállásunkhoz közel. Ugye mi nem konkrétan a központba szálltunk most meg, de hát hiszen van autónk, ez nem akadály, meg van 2 egészséges lábunk is. És megnézzük ezt a Mojo Marketet, illetve meg fogjuk nézni itt a közeli plázát, hogy is néz ki itt Fokvárosban egy pláza. Vajon olyan, mint otthon, vagy esetleg más. Azért azt látni, hogy a stop táblánál itt is megállnak 1-2 másodpercre, vagy sem. És olyan tengerszag van, igen, már ezt rögtön éreztük. Hát persze, mert ott van a tenger lent, és fúj a szél, amúgy viszi ezt a kis párás, ilyen kis sós levegőt, meg amire felfigyeltem már, most jöttünk egy sarkot, hogy mindenhova ki van téve vízesedény a kutyusoknak. Nagyon kutyabarátnak tűnik a hely. Ide is értünk ez a Mojo Markethez, tényleg csak 2 sarkot kellett idejönnünk. Ez egy ilyen beltéri kis piac, ahogy korábban is már mondtam, egy ilyen lüktető kis standok vannak bent, minden este élőzene vagy DJ van, és nemzetközi ételeket, kézműves burgereket, illetve afrikai ételeket lehet itt kóstolni. Gyertek, menjünk bent egy kört, nézzük meg, mi enni most nem fogunk, hiszen nemrég reggeliztünk, jó kiadósat, utána pedig lesétálunk az óceánpartra. Igen, és ez annak jó, tegyük hozzá, aki mindenből egy kicsit szeretne kóstolni, nem szeretne sehova se beülni, csak éppen meg szeretné kóstolni Afrika ízeit. Szóval így néz ki, be lehet itt menni, nem csak akkor lehet étkezni, vagy a bárba beülni, hogyha ide bejössz, hanem természetesen az utcáról is. Most még amúgy zárva van a legtöbb kajáshely, de látjátok, hogy nagyon igényesen, nagyon jól meg van csinálva. Tényleg fiatalos, és tök jól néz ki. Biztos vagyok benne, hogy nagyon jó kaják is vannak itt. Este tervezünk majd ide akkor eljönni, hiszen tényleg nincs messze. Iszunk egy jó csapolt sört, mondjuk megkóstoljuk, nézzétek meg, hogy itt még a sörcsap teljesen le van fagyva, annyira hideg a sör. Megnézzük, hogy milyen a hangulat, mert minket is nagyon érdekel. Úgyhogy tartsatok velünk a videó végéig. Lemegyünk a vízpartra, srácok. Azért érdekes, hogy előbb bent voltunk egy üzletbe, meg a plázába, közben menjünk, és ilyen kerítés van szinte minden üzlet előtt. Hogy ne menj csak úgy be, hanem tényleg csak akkor, amikor átengednek.
itt jelenleg most nem tudunk jobban lemenni a vízhez, de azok a sötét foltok, amire figyelmesek lettünk, azok moszatok. Rákerestünk az interneten, hogy milyen moszatok azok, és óriás barna moszatokat itt az Atlanti-óceánnak a hideg áramlatai kihozzák a partra. Ugye azokat lehet itt látni, Afrika szerte, Dél-Afrika szerte, és ugye itt jelenleg, ahogy mondtam, az Atlanti-óceán hullámzik még a parton, viszont, hogyha egy kicsit még elmennénk keletebbre, a Cape Pointhoz, akkor ott találkozik az Atlanti és az Indiai óceán. Vannak a barna moszatok, amik már kisodródtak a partra, és a sirályok előszeretettel lakmároznak közülük, valószínű kis halacskákat is találhatnak. Az illatok továbbra is nagyon jók. Imádom ezt a friss tengerillatot. Itt is vannak természetesen szabályok, amiket be kell tartani a fürdőzőknek. Nem lehet grillezni, itt aludni, hangosan zenét hallgatni, alkoholizálni, meg hát nyilván, hogy ilyen körülmények között úszni sem, mikor ennyire hullámzik a tenger, és nagyon-nagyon veszélyes. Látjátok ezeket a nagyon-nagyon hegyes sziklákat? Na, annak, hogyha neki dob a víz, neki dob a hullám, akkor nagyon megsérülhetsz. És ez itt mögöttünk pedig a szállodánk, tök jól néz ki, ilyen zöld épület, 11 emeletes, mi a 3. emeleten vagyunk, jó kis hotelszobánk van amúgy ezzel a rózsacsokorral, meg ezzel az üvegpezsgővel vártak itt minket, úgyhogy hoppá, a pohár még épp. Szóval az a lényeg, hogy ezzel vártak minket, úgyhogy ma este majd, mivel tegnap későn érkeztünk meg, majd ma este megkóstoljuk a pezsgőt, ez egy 2022-es száraz pezsgő. Ez a mi kis autónk, amit béreltünk. Gyere, nézd meg, hogy várlak téged. Jaj, köszi. Nagyon kedves vagy. És most ingyen parkoltunk meg, direkt megkérdeztük, hogy van itt a parkolás, és ingyen van, viszont hogyha szeretnél segíteni egy rászorulónak, akkor tudsz, mert sokszor van olyan, hogy itt állnak az üres parkolóhelyeknél, és akkor mutatják neked, hogy szabad, ide be tudsz parkolni, és ha csak szeretnél, akkor tudsz nekik adni egy kis tippet. És nem baj, hogyha nincs nálad készpénz, QR kódot be tudsz olvasni, és akkor úgyis tudsz nekik adakozni. Amúgy most Fokvároson kívül vagyunk, és azért jöttünk el, mert ezt a helyet imádják a szörfösök. Megnézzük a szörfösöket, megnézzük ezeket a kis házakat, és akkor mesélünk egy picit róla. Ez a városrész nagyon népszerű fürdőhely volt a 19. század végén, főleg a brit gyarmatosítók körében. Tehát nagyon szerettek ide járni, és abban az időben, ugye a viktoriánus korról beszélünk, abban az időben nem volt szabad ott a nőknek nyilvánosan öltözni, ezért felépítették ezeket a kis öltözőkabinokat, mert ezek nem kis halászházak, hanem öltözőkabinok, és akkor itt át tudtak öltözni, és el tudtak menni, és akkor el tudtak menni utána fürdeni. De eredetileg ezek pasztelszínűek voltak, vagy később a helyi művészek festették át, ugye ilyen színesekre, zöld, kék, piros, ugye láthatjátok most is, és ez a mai napig megmaradt,
És igazából erről is híres ez a rész, meg sokan, amikor Fokvárosra rákeresnek, akkor sokszor ez az első, a Table Mountain, illetve ezek a kis házak az elsők, amiket feldob a kereső. És ezek a színes kabinok ugye nem csak szépek, hanem üzenetük is van. Sokszínűség, szabadság, egyenlőség, mert ne felejtsük el, hogy Dél-Afrika nemrég még olyan ország volt, ahol a bőrszín meghatározta, hogy hová mehetsz, hol fürödhetsz, és ezek a színes házak is ezt az üzenetet közvetítik, hogy most a színek összekötnek minket, nem pedig elválasztanak. Itt nemrég még törvény volt az, hogy a fekete és a fehér ember nem lehet egyenrangú. Ez volt az apartheid. Képzeld el, hogy külön WC volt, külön busz, külön iskola, és ha sötétebb volt a bőröd, semmit nem érhettél el. És ez nem a múlt század elején volt, hanem pár évtizede. Majd ugye jött egy ember, Nelson Mandela, aki harcolt, és ezért börtönbe zárták 27 évre. És amikor kiszabadult, nem bosszút akart állni, hanem békét akart. Fontos volt neki, hogy a színes bőrűeket is egyenrangúnak kezeljék, hogy egyenrangúság legyen a színes bőrű és a fehér bőrűek között. Ezért, hogyha amikor ma itt sétálsz, azt látod, hogy a fehérek, feketék, indiaiak, ázsiaiak együtt élnek, és ez mind azért van, mert Nelson Mandela harcolt a jogaikért. Amit az előbb elmondtam, az mind igaz, azonban nem teljes a történet. Fiatalon nem békés harcos volt, hanem részt vett egy fegyveres ellenállásban, robbantásokban, szabotázs akciókban, és emiatt évtizedekig terroristaként tartották nyilván. Szorosan együttműködött kommunista mozgalmakkal is, ami akkoriban sokak számára inkább félelmet, mint reményt jelentett. Amikor hatalomra került, végül a megbékélést választotta, nem pedig a bosszút. Ez megmentette az országot a polgárháborútól, de ettől még rengeteg probléma megmaradt. Mandela nem volt szent, de pontosan ezért ennyire összetett figura és ennyire megosztó. És hogyha már beszélgetünk Mandeláról, akkor az is az érdekességekhez hozzátartozik, hogy az iskolában ugye őt nem Nelsonnak hívták, hanem Rolilalának, csak az angolok nem tudták kiejteni a nevét, és ezért aztán azt a nevet adták neki, hogy Nelson. Közben itt sétálunk a parton, itt vannak ezek a gyönyörű, szép színes öltözőkabinok. Azt is kevesen tudják, csak hogyha utána néznek az életének, hogy 1994-ben, amikor már kiharcolta azt, hogy ne faji alapon lehessen szavazni, hanem bárkinek joga legyen, akkor őt megválasztották az első dél-afrikai színesbőrű elnöknek. Hatalmas nagy tiszteletnek örvendett, hiszen van neki még saját napja is, ez július 18-a, ez a Nelson Mandela nap, illetve a börtönben, amikor börtönben raboskodott, akkor napi 8 órában kőfejtőként dolgozott, és még a börtönőrök is tisztelték, mert volt egy olyan kiállása, egy olyan stílus, egy olyan hajthatatlan stílusa, ami miatt ő egy hatalmas nagy tiszteletet élvezett a vele szemben állókkal. És felmerül a kérdés bennünk, hogy miért is szeretik itt a szörfiskolák, az a több mint 10 itt működő szörfiskola ezt a Muizenbergi partot. Ha megnézitek a hullámokat, ami nekünk is rögtön szembe tűnt, hogy nagyon lágyak a hullámok, nem durvák, és viszonylag sekély a víz. Na ezt szeretik itt az emberek, és mivel sekély a víz, ezért itt is egy picivel melegebb ugye a víznek a hőmérséklete, mint Fokváros más tengerpartján, vagy más óceánpartján, és ezért is szeretnek ide a kezdő szörfösök lejönni, és elsajátítani azt a tudást, amit esetleg más tenger vagy óceánpartokon majd kamatoztatni tudnak. És a Merci már ijesztgetett titeket az nagy fehér cápával, nem hiába, illetve hiába nem hiába, ez döntse el mindenki maga. Ugye itt a nagy fehér cápának az Atlanti óceán, illetve Indiai óceánban ez a természetes élőhelye. És ugye itt is természetesen ezen a partszakaszon is előfordulhat, viszont van shark spotting, azaz cápafigyelés. Különböző színekkel szokták, illetve zászlókkal jelezni azt, hogy éppen milyen idő van, van-e cápa. Na, vannak akkor a színek. A zöld, az a jó látási viszonyok, nincs cápa. A fekete, az rosszabb látási viszonyok, és hullámok, szél, ami most van. Tehát az azt jelenti, hogy lehet is cápa, meg nem is. Aztán van a piros. A piros az az, hogy lehetnek cápák, tehát látnak is,
fokozott óvatossággal kell bemenni ugye a vízbe. És aztán van a fehér zászló, a békének a színe, amikor itt látnak közel a parthoz cápát, és mindenkit kitessékelnek a vízből. Ugye azt tudnotok kell, hogy a cápa az nem emberevő. Előfordul, hogy rátámad, de nem emberevő. A közeli fókák miatt jönnek egyébként ide a cápák, és előszeretettel lakmároznak belőlük. Itt vannak ezek a kis kabinok közelebbről, jól ide fújta a szél a homokot, és amúgy az összes be van zárva. Ide talán be lehet menni, mert itt le van csavarozva az ajtó. Azért, nyilván azért van lecsavarozva, hogy ne költözzenek ide be a hajléktalanok. Nézzünk be itt a lyukon. Na, mit láttok? Semmit. Üres. Szóval most a Boulders Beachre hoztalak téged, ahol szabadon élnek az afrikai pingvinek, és van nekik egy különleges nevük is, azért, mert a hangjuk hasonlít a szamárbőgésre. És hogy hívják őket? Mi a különleges nevük? Jackass pingvin. És nézd, ott pedig hátul, szerintem az nem tudom milyen madár, ez egy kakó? Milyen cuki mi? Júj! Nagyon figyelsz, bizony. Most fújj rám, mérges vagy. Hagylak. Szia! Szóval ezek a fura kis élőlények a szirti borzok, és ők főleg növényeket esznek. Először ránézel, úgy néznek ki, mint egy nagy tengeri malac, de az az érdekesség, az elefánttal egy ágon voltak evolúciós szinten. Szerintem ez azért nagyon érdekes, hogy vajon hogy vagy miként. És már itt van egy kis pingvin. Tehát egész közel mennek az emberhez, nem félnek, viszont azért az ujjunkat ne dugjuk oda, mert csípnek. Én még ennyire közelről soha nem láttam pingvint. A saját élőhelyükön hozzáteszem, mert az ember nyilván ugye állatkertbe megnézi, de így még nem. Előbb hallottátok, illetve most is a háttérben lehet a kis csipogáson meg a visításon kívül hallani ezt a furcsa, ilyen szamára emlékeztető hangot. Hát ez azért van, mert itt ezek a hát ez azért van, mert itt ezek a pingvinek, ugye a Jackass pingvinek, akik itt őshonosak, és korábban egy párral kezdődött, és már a 2001-et számlál már itt ez a kolónia, és itt hátul pedig az előbb észrevettük, hogy ott vannak a kis pici pingvinek, a baba pingvinek, azok visítanak úgy, mint a kis madarak, ugye, hiszen csőrösek ők is és tojással szaporodnak, és amit hallottak most, ez pedig ugye a nagynak a hangja, ahogy így bőg folyamatosan, és adja ki ezt az elég érdekes hangot.
Természetesen őket is, akár hogyha itt vannak melletted és úgy látod, hogy éhesek, nem szabad etetni, hiszen védett állatok, és ezzel megzavarnád az ő életüket, hogyha megetetnéd őket. Szóval bejöttünk most ide, megvettük a sima belépőjegyet, hiszen sikerült egy kicsit jobban utána néznünk ennek az éves bérletnek, mint ami Amerikában is van, és hogyha nincsen tartózkodási engedélyed, vagy nem vagy dél-afrikai, akkor ugye a nemzetközi ilyen nemzeti parki belépőt, illetve kártyát kell, hogy megvedd, ami egy párnak, mint mi vagyunk, az 7000 randba kerül, és mi ezt úgy döntöttünk, hogy nekünk ez sok, hát ennyi nemzeti parkba nem fogunk menni, úgyhogy itt 215-öt per fő kifizettünk, és akkor ugye mindenhol van lehetőség kártyával fizetni, sőt, ezeknél a nemzeti park beléptető helyeknél szinte csak kártyával tudsz fizetni, szóval ne aggódjatok, hogyha nincsen nálatok készpénz. Azért ilyen sok pingvin ott fönt nem volt, hanem el voltak bújva ugye a bozótosba, viszont itt napoznak most lent a parton. Igen, szeretnek kijönni a napra így a délután folyamán, mikor nem túl erős, és ilyenkor szeretik élvezni. Természetesen ott fönt, ahol mutattuk nektek, ott ingyen is meg lehet nézni a pingvineket. Ez a rész csak arra szolgál, hogy ide lejössz, hogy támogatod a pingvineket is ezzel, hogy megvásároltad a belépőt. A víz sodrásával jönnek ki ezek a pingvinek, nagyon élvezik a vizet, jól érzik magukat, nem hiába vannak itt. És jó őket nézni. És totyognak szépen, valaki csak áll és néz, valaki csinált magának egy lyukat, ott napozik. Nagyon aranyosak. Kis totyogósok. Mondjuk úgy, hogy azért itt sokkal nagyobb élvezet látni az állatokat, hiszen ők itt élnek, ez a természetes élőhelyük. Látod, ahogy itt belemegy a vízbe, vagy éppen kijön, és szerintem a halakra kezdenek el vadászni ilyenkor. A kijárat előtt pedig van itt egy pingvines ajándékbolt. Nézzük, mit lehet kapni. Póló, bögre, tányér, alátét, tálca, szatyor. Itt igazából nem sorolom fel, mert mi nincsen. Hát minden van. Hogyha ilyen lenne nagy méretben, vennék akkor biztosan magamnak egyet, egy jó pingvines előkét. Szia pingvin, te is iratkozz fel! Nyomd meg a csengőt is, hogy értesülj a legújabb videókról. Ja, és a csatornatagságról se feledkezz el. Na szia! Nekem erről a képről, vagy erről a tábláról az jut eszembe, ez a ne nyújj hozzá, ne etesd és ne zavard a pingvineket, mert haraphat. Hogyha megharap, akkor még 500 rand büntetést is kapsz. Megbüntetnek, hiszen itt a pingvin rendőrség. Erről az jut eszembe, amikor anyám azt mondta, hogy ne szaladgálj, mert elüt az autó, és még meg is pofozlak. Tehát nem elég, hogy megharap a pingvin, még meg is büntetnek. Szóval így körülbelül ez jutott most eszembe. Az volt kiírva a táblán, hogy be kell nézni a kocsi alá, mielőtt indulunk. Itt vagy pingvin? Nincs itt a pingvin. Simonstownban vagyunk most jelenleg, és a főutcán, és láthatjátok, hogy milyen gyönyörű szép
házak vannak itt, ezek viktoriánus stílusban, kovácsoltvas erkélyekkel, verandákkal rendelkeznek. Simonstown-t egyébként egy holland emberről, Simon van der Steerről neveztek el, aki ugye itt tevékenykedett, és az egyik legrégebbi dél-afrikai városról beszélünk, több mint 300 éves múltra tekint vissza. Itt van amúgy a dél-afrikai haditengerészetnek a központja is, vannak itt csatahajók, illetve tengerészeti hajók is, és a britek, valamint a hollandok is sokat állomásoztak itt. A második világháborúban amúgy a brit flottába még egy kutya is belépett, és ezt megörökítették itt a város főterén, és arról lehet látni itt egy szobrot. Elhagytuk a Jóreménység-fokát, gyönyörű volt a naplemente arra felé, most pedig megálltunk egy kilátóponton, hogy gyönyörködjünk, visszafele megyünk most Fokváros felé, és hát azért hagytuk el a Jóreménység-fokát, mert már majdnem be volt zárva a kassa, és nekünk 1 óra nem lett volna elég arra, hogy ott körülnézzünk rendesen, így majd egy másik alkalommal fogunk eljönni. És ez a hely, ahol most megálltunk, ez Scarborough és Fokváros között van, pont most vett le a nap, és nem csak mi vagyunk így, hogy nézzük a naplementét, hanem itt mellettünk is látjátok, hogy ők is megálltak, piknikeznek, esznek, isznak, és jól érzik magukat. De hát miért ne tennék, hiszen ennél szerintem nincs szebb, amit a természet adhat. És szerintem amúgy, hogyha most ide mi is leülünk és megnézzük a teljes naplementét, már a fele nap eltűnt ott a horizonton, annyira megnyugtató és annyira gyönyörű csak itt ülni és nézni. You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. I'm seeing your face in my dreams. Ezzel a 2022-es QVA száraz pezsgővel vártak minket, úgyhogy most ezt meg fogjuk kóstolni. Rögtön ami szembe tűnt, az az illata a zöld almára hasonlít, és az elején az íze is. Igen, nagyon. Azért, ahogy jöttünk Fokváros felé, útközben láttuk a nagy társadalmi különbségeket. Ugye azért voltak nagyon gazdagok, és ők általában lakóparkokban laknak, őrzött lakóparkokban, ami hasonlít az amerikaira, de mégis más, mert jobban őrzik. Több kamera van, akkor sok helyen áramot vezetnek a kerítésekbe. Szóval így kell elképzelni ezt, hogy biztonsági intézkedések itt. És akkor vannak ezek a nagyon szegények, akik ilyen favellákba élnek, ilyen blokkokba, és nyilván itt is van nyomornegyed. Ha tudunk, szeretnénk elmenni, hogy megmutassuk azt is, hogy mégis hogy élnek, és azért ezt a saját szemünkkel elég
durva látni, főleg így, hogy csak nem is vagyunk a nyomornegyedben, hanem csak így útközben vagy, és akkor látod, hogy az emberek ott teregetnek az utcán, akkor ott árulják a főút mellett a portékáikat, tele van minden szeméttel, a gyerekek örülnek, hogyha egy labdájuk van, és azzal tudnak játszani, olyan komoly szegénység van itt. De ezt leszámítva nagyon örülünk, hogy itt vagyunk, meg nagyon tetszik, amit eddig láttunk, és reméljük, hogy a továbbiakban is így leszünk majd ezzel, majd nyilván meglátjuk, és azt fogjuk elmondani, amit tapasztalunk, meg történik, meg amit gondolunk. Megyünk reggelizni, megmutatjuk, hogy milyen. Nagyon jó volt tegnap. Megrendeltük a Benedek tojásainkat. Az utunk elején posztoltunk már képeket róla, mert voltunk már itt reggelizni tegnap is, csak akkor nem vettük még fel. És hoznak hozzá még avokádót is, meg rendeltünk cappuccinót, meg rendeltünk narancslevet. Amúgy annyira jó hangulata van ennek a helynek. Ha megnézitek így a lámpa, a pokrócok, minden rózsaszín, a falon vannak flamingo nyomatok. Nagyon jó dizájnja van, egy picit ugye modern, de mégis régi, ugye márványasztalok, csíkos padló. Nekem így a régi Amerika, egy olyan amerikai bistró jut. Ez az Art Deco stílus, de az 1920-as évekből való, és nem csak ez az egyetlen épület belső, ami így néz ki, hanem itt a környéken rengeteg épület készült Art Deco stílusban, például a mellettünk lévő, és ez egy picit az Ocean Drive hangulatot idézi fel bennem. Merci már kortyolja a frissen facsart narancslevet. Nagyon jó. A teteje pedig egy picit havos, azt nem tudom, hogy mitől van, de még extrábbá teszi az ízét. És íme, itt van a Benedek tojás, itt van az avokádó, a sajt, meg a bacon, meg minden, nagyon jó. És ami fontos, hogy ez a hollandi mártás, ez nem előre elkészített, hanem ezt itt csinálják a konyhán, mert ilyen nyílt konyha van, és be lehet látni. Már ide jöttek ketten, és megkérdezni, hogy minden rendben van-e, elégedettek vagyunk-e a kajával, és mi elégedettek vagyunk. Ha csak így nézünk körül, így csodálkozunk, akkor is ide jönnek megkérdezni, hogy minden oké-e. Nagyon odafigyelnek a vendégre. És mosolyognak. See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope. Ez itt a Fokvárosi Rothsker kórház mögöttem, ahol 1967-ben az első szívátültetést végezték el. Európában és Amerikában nem engedték ezeket a kísérleteket, ezért itt ez egy szabadabb ország volt, ugye különböző okok miatt, amiről már többek között beszéltünk is, és egy 54 éves férfinek volt szüksége szívátültetésre, aki szívelégtelenséggel küzdött, és egy 25 éves nőnek a szívét kapta meg, aki autóbalesetet szenvedett sajnos, és agyhalott volt. A férfi, a szívátültetése sikeres volt, körülbelül 30 ember asszisztálta az orvost, aki sikeres szívátültetést végzett, de a férfi, aki megkapta a szívet, 18 nap múlva meghalt sajnos tüdőgyulladásban. Természetesen ennek egy emléket is állítottak, és van egy múzeum is itt a kórház területén. Van lehetőség leparkolni és bemenni a múzeumba, megnézni, hogyha esetleg titeket jobban érdekel, akkor menjetek be, ide betesszük a videó leírásába a linket. Jelenleg itt vagyunk a Woodstock Street Art Districtben, ami egykor a város ipari központja volt, ma pedig az utcai művészek egyik legfontosabb helyszíne Fokvárosban. Az épületek többsége még mindig megőrzi azt a viktoriánus stílust, de a régi falakat ma már óriási graffitik borítják. És ezek a művek nem csak látványosak, hanem sokszor mély politikai és társadalmi üzeneteket is hordoznak a szegénységről, a kirekesztettségről és a helyiek küzdelmeiről. Sokan szervezett túrán keresztül fedezik fel a környéket, de mi ahogyan általában most is inkább egyedül jöttünk, és próbáltunk minél többet megtudni erről a helyről. Így valahogy mindig közelebb kerülünk az adott hely hangulatához, és nekünk sokkal kényelmesebb. Itt vagyunk most a VA Waterfront városrészbe, Fokvárosba. A V és A az Victoria és Alfred nevét takarja,
és van itt egy hatalmas nagy siló, ez egy régi silóépület, ami most jelenleg, én szerintem ez lakóház, illetve hotelként működik, illetve itt van kint hátul egy kikötő, amit most meg fogunk nézni, és gyönyörű szép kilátás nyílik innen a környező partokra, illetve ott a másik oldalon pedig a hegyekre. Ez is milyen jó, hogy ezt a régi silóépületet, meg ezeket a régi gyárépületeket modernizálták, és megcsinálták a mai kor igényeinek megfelelően, de mégis meghagyták azt a dizájnt, amilyen eredetileg volt. Ugye itt az úton, itt megy a sín, ez is tök jó, ez például egy 5 csillagos szálloda, ahogy mondtam korábban, és ez a gazdagoknak szerintem a játszótere, szóval ahogy ide bejöttünk ebbe a városrészbe, itt egy ilyen hatalmas nagy kerítés volt az úton, szóval elég biztonságosnak mondható. Itt jelenleg, ahol sétálunk, ingyen wifi van, és mindenhol biztonságiak vannak, és tényleg minden olyan modern, tiszta, és marha jól néz ki amúgy. És hogyha esetleg ezt eddig nem említettem volna, akkor ez a Zeitz Moka nevű épület, ez nem csak szállodaként, hanem Afrika legnagyobb kortárs művészeti múzeumaként is funkcionál. Néhány gyalogos vár, hogy átmehessen a hídon, de hát az most nem fog megtörténni, mert először a hajó fog átkelni. Most pedig jöjjenek újra ezok a szaftos részletek, mert azokról is nyilván beszélnünk kell, hogy tovább tudjunk menni, mert megyünk majd borkóstolni, akkor az is egy külön történet. Úgyhogy kezdjünk mindent az alapoktól, hogy is jött ez a Dél-Afrika, mi a története. Az ország területén már több mint 100 000 éve éltek emberek, és a legrégebbi emberi maradványok egyike is innen került elő. A legkorábbi ismert népek egyike volt a Bushman, ők voltak az őslakók, a vadászó gyűjtögető népek. Majd megérkeztek a bantuk, Krisztus után 300 körül, akik délfelé vándoroltak, és ma is ezek a legnagyobb nyelvi és etnikai csoportok. Jan van Riebeeck érkezett meg a Holland-Kelet-Indiai Társaság megbízásából, frissítőállomást hoztak létre Fokvárosnál az India felé tartó hajóknak, és ez lett Dél-Afrika első európai települése. És innen alakult ki a gyarmatosítás, és vele együtt a rabszolgaság is, amiről már beszéltünk. A britek átvették a hollandoktól a hatalmat, megerősítették a gyarmati rendszert, létrehozták Port Elizabethet, ezután következett a gyémántláz. Mindenki lázban égett, mert gyémántot találtak Kimberleynél, majd aranyat Johannesburg közelében, és ez robbantotta be a gazdaságot, óriási ipari és gazdasági fellendülés következett, kizsákmányolásokkal természetesen, és háborúval. A fehér kisebbség törvényekkel különítette el a feketéket. Erről a részről beszéltünk nektek tegnap, hogyha nem láttátok azt a részt, akkor kezdjétek el azzal. És érdekesség, hogy 11 hivatalos nyelv van itt, köztük a zulu, az afrikaans és az angol. Rengetegen beszélnek itt angolul, főleg a nagyobb városokban és a környékükön. Dél-Afrikát körülbelül 60 millió ember lakja, Fokvárost pedig agglomerációval 4,5 millió. És felmerül sokatokban a kérdés, ahogy bennünk is, hogy ki fedezte fel Afrikát. Hát 2 név is ugye szóba jöhet, az egyiket már Merci említette, az pedig Jan van Riebeeck volt, ugye, aki az 1600-as években megalapította Fokvárost és itt a környéket, de előtte valaki már itt elhaladt, az pedig Bartolomeu Dias volt, az egy portugál felfedező volt, aki először viharok fokának, viharok szigetének nevezte el a jó reménység fokát, mert olyan viharos volt és olyan sziklákkal tűzdelt volt a partszakasz, de ő csak elhaladt a hajójával itt mellette az 1400-as évek végén, viszont aztán jött a holland felfedező és megalapította a várost. És miért is nevezik, ahogy korábban már említettem,
Victoria és Alfred városrésznek ezt a városrészt, ezt a leginkább felkapott városrészt itt Fokvárosban? Hát azért, mert Victoria királynő és fia Albert herceg itt lépett először Afrika területére, és ezért az ő tiszteletükre megalapították ezt a városrészt. Itt nyugodtan sétálhattok ebben a városrészben naplemente után is, hiszen nagyon biztonságos, gyönyörű, szép, vannak jó kis éttermek, meg lehet itt sétálgatni, itt a csatornák között. Innen vezetett túrákkal, hajós túrákkal át lehet menni a közeli Robben Islandre, és ahol Nelson Mandela 18 évig raboskodott. Átfordult a híd, így át tudtunk jönni a túloldalra, és rögtön itt jobbra van egy kis pingvin. Előbb pedig látunk egy fókát úszni, mert azok is vannak itt a mólók között, főleg a reggeli és az esti órákat kedvelik, mikor már megy le a nap, nem olyan erős, épp hogy éri a kis testecskéjüket. Mit találtál? Melyik táblát? Itt vannak a városok. Hát amit rögtön kiszúrtam, az Osaka, 14.330 kilométer, nekem most így az... Gyere ide, erre a felére, és elsőre. itt van Zürich is. Nézd, 9086 kilométerre vagyunk Zürichtől. És itt ezeket az épületeket, ezeket a régi kikötő épületeket alakították át szolgáltató épületekké, szállodákká, irodákká, illetve éttermekké és boltokká, és annyira jól megőrizték ezt a kikötő hangulatot, de mégis kicsit modern, kicsit kortárs, marha jól néz ki. És nézzétek meg, itt pedig vannak különböző művészeti alkotások, szobrok. Victoria és Alfred volt az első királyi személyiség itt, aki afrikai földre lépett. Ez a hely itt elég jól néz ki. La Paradának hívják. Valamilyen spanyol tapaszozó. Na most kíváncsi lettem az árakra, vajon mennyibe kerül. Nézzük, nézzük. Mi általában úgy szoktuk számolni az árakat, hogy 100 rand körülbelül 5 euróba kerül, így egész egyszerűen kijön a matek. És a Merci beszélt nektek a helyi nyelvekről, az angolon kívül megragadhatta a figyelmeteket az afrikáns nyelv. Az afrikáns nyelv amúgy úgy jött létre, hogy a 17. században az itt letelepedett hollandok, az itt egyszerűen keveredett a holland nyelv a helyi malájokkal, a rabszolgáknak a nyelvével, eltűnt a ragadás, és egy egyszerűbben beszélhető holland nyelv, azaz az afrikáns jött létre. Ez egy kis ajándék volt. Tetszenek nekem ezek a kis afrikai csecsebecsék, amiket árulnak. Mennyibe kerül például ez a póló? 455. Az azt jelenti, hogy 4,5-szer 5 euró. Vannak kis dobok, meg nagyobbak. Nem is olyan vészes az ára, mert 1500 randba kerül. Ezek a ruhák pedig a dashikik, és ezeket az afrikai emberek erőszatettel szokták hordani, önazonosságukat, a helyi identitásukat szokták ezekkel kifejezni leginkább ünnepnapokon, de van, hogy felveszik simán utcán hétköznap is, és különböző jelentéseik vannak a mintáknak, hogy éppen melyik törzshöz tartoznak ezek az adott emberek, illetve a színeknek is, például a narancssárgának és a pirosnak az erősséget, az életet akarják ezekkel a színekkel kihangsúlyozni. Neked csöngete. Tomi már vár engem, el tudtunk menni normálisan WC-re. Itt is, mint eddig mindenhol. Ezen a részen, ahogy végig sétáltunk, látjátok, hogy rengetegen kínálnak hajóutakat, ki lehet menni kalózhajóval, akkor egy ilyen sima étteremhajóval, ahogy csak szeretnél. Itt is határ a csillagos ég. Ez is tök jól néz ki ez a hely. Nézzétek meg, hogy ilyen hordók, boros hordók vannak itt félbevágva, és akkor abba vannak beleültetve a növények, ez nagyon tetszik. Tök jól újra van hasznosítva. Nagyon sok európai étterem van, láttunk spanyol tapaszozót, akkor itt van egy írpáb, mellette egy skót, és az elején pedig volt egy német söröző is, egy sörház. Úgyhogy
mindenki megtalálja a kedvére valót, aki ide jön. Végtelen lehetőségek vannak Fokvárosban, és azt mondják, hogy itt ebben a városban nem lehet unatkozni. És ez tényleg így van. Itt vannak ezek a fehér kisbuszok, rengeteg ilyen kisbusz járja itt Fokvárosnak és egész Dél-Afrikának az utcáit, és utánuk néztünk, mert folyamatosan kibeszálltak belőle emberek már itt Fokváros szerte is, és azt írta az internet, hogy ezek ilyen helyi közösségeknek a buszai, és ezeket inkább az itt dolgozók, a szegényebb réteg szokta használni, nincs konkrétan menetrendjük, elég kaotikusak tudnak lenni, szóval külföldinek, turistának egyáltalán nem ajánljuk, hanem inkább azok vegyék, tehát inkább aki ide látogat, az vegye igénybe a rendes helyi járatot, nem pedig ezeket a leintős kis furgonokat. Vagy pedig az Ubert, illetve lehet autót bérelni, ahogy mi is csináltunk. Mert nem csak, hogy veszélyes, mert úgy vezetnek benne a sofőrök, hanem még olyan emberek is ülnek bele, akik a townshipekből jönnek be a városba. Ez is milyen jól néz ki, itt van egy ilyen fal, és akkor ott fölül pedig a ház. Azt hiszem, hogy nekem ennyi elég is lesz belőle. Thank you. Thank you. Thank you. Ez pedig itt egy fedett piacépület, amiből nagyon sok van itt a VA Waterfront környékén. Ugye tegnap este ilyenben voltunk enni, a Mojo Market is hasonló, hogy vannak különböző vendéglátóipari egységek, különböző kaják, kemencében sült pizza, és akkor itt középen pedig meg lehet enni a kajádat, több szintes természetesen, és itt is, mint a másik piacon, van élő zene is. Ezen a helyen van itt Sunday Brunch, 395 rand per személy. Egyáltalán nem drága. Jó árak vannak. Viszont magasabb árak, mint város többi pontján, ugye nyilván ez a legfelkapottabb városrész, vagy akár mondhatjuk úgy is, hogy város a városban, hiszen nem csak saját kórháza, hanem saját postája és saját infrastruktúrája van a városnak. Nem hiába ez a legfelkapottabb és a legtisztább is. Jó sokan jönnek most szembe. Lehet, hogy most volt elfordítva a híd, vagy pedig ez egy ilyen turista csoport volt. Itt oldalt van az óratorony, illetve ez a fogadóépület, ez a piros, és a Nelson Mandela Gateway to Robben Island. Innen indul a hajó, ettől az épülettől a közeli Robben Islandre. See, the world is getting better now. Feel the change is coming on my way. Keeping hope as higher as I can. Moving on, embracing destiny. Közben ideértünk a botanikus kerthez, csak annyira beszélgetünk itt a Birgivel meg a Matyival, amúgy, hogyha esetleg nem tudtátok volna, akkor ők az Életkoroládóban című YouTube csatornának a
tulajdonosai, mondjuk úgy. Bejöttünk a szuvenírboltba, ilyen szép kis dolgok vannak itt, virágos, meg madaras mintázatú táska. Tök jó ivókutak vannak itt a park területén. Szerintem Ez pont is jó időben jöttünk, szerintem. olyan szépek a fények, a növények. Nagyon. Szerintem ide érdemes eljönni, kis nyugalomra vágyik az ember. A lombkorona sétányra igyekszünk most. Merci, hogy érzed magad? Én jól. Szerintem ez így a borívás után, ez a kis séta, nekem különösen jót tesz ezen a friss levegőn. És olyan különleges növények vannak, amiket eddig még sehol a világon nem láttunk, már mint azok közül a helyek közül, ahol eddig voltunk. És fantasztikus illat van, így ahogy itt sétálunk, annyira finom illat van. Kár, hogy ezt nem érzitek ti is. Olyan friss és üde. Merci, ide értünk a lombkorona sétányra, és ilyen érdekes, itt van lombkorona is, nem csak sétány. Jaj, ez fontos volt. As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world. I was one rich little girl, daydreamer, kidnap me, take me back. Nézzétek meg ezt a tájat, azt a mindenit neki, azokkal a gyönyörű fákkal, lenyugvó nap, ahogy megvilágítja a hegyet. Ez fantasztikus. Az ott a Devil's Peak. Azt mondtad, hogy ez itt fönt a Castle. Castle Rock. És tényleg úgy is néz ki, és annyira jó. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me. Gyönyörű volt ez a botanikus kert, annyira jól éreztük magunkat, és nagyon finom illatok voltak, gyönyörű virágok, és ide megéri akár egy napra is eljönni, úgyhogy ha esetleg ti is olyan természetbarátok vagytok, mint mi, akkor gyertek el, és érezzétek itt jól magatokat. Sziasztok, össze vagyunk pakolva, elindulunk kelet felé, mert várnak ránk az állatok. Szóval ideértünk a Bokap negyedbe, itt Fokvárosba, ahol ezek a híres színes házak vannak. Leparkoltuk itt a hegyes út szélén az autót, jöttek ide srácok hozzánk, mondták, hogy ide parkoljunk, oda parkoljunk. Ugye ez itt nagy divat Afrikában, hogy mutatják, hogy hova parkolj le, és akkor hogy figyelnek az autóra, hogy ne legyen semmi baja, ne törjék föl. Itt vannak mögöttünk, a srácok kérdezték, hogy honnan jöttünk, hogy figyelnek a kocsira, mondták, hogy nekik nem kell pénz, hanem hogyha tehetjük, akkor ne pénzt adjunk nekik, hanem esetleg hozzunk nekik valami ennivalót, mert hogy éhesek. Úgyhogy szerintem ezt így is fogjuk tenni, mert tényleg illedelmesen odajöttek, meg mit tudom én, szóval nem bunkók, meg mit tudom én, és az ilyen embereknek nagyon szívesen segítünk. Amúgy nagyon érdekes, nagyon kis vidám, kis bohém ez a városrész, ezekkel a gyönyörű szép színes házakkal, a háttérben a Table Mountain-nal. Ezen a részen laktak azok az emberek, akiket rabszolgaként hurcoltak be Ázsiából, főleg Indonéziából, Malajziából és Indiából. Őket a holland gyarmatosítók hozták be ide, és évtizedeken át nem dönthettek semmiről sem. Utána pedig eljött a fordulat, felszabadították őket, erre a városrészre költöztek, lehetett saját otthonuk, és ezekkel a színekkel akarták kifejezni ugye a szabadságot, hogy ők végre szabadon élhetnek és dönthetnek. A bohókásat nem arra értettem, hogy hú de vidám ez a környék,
viszont az emberek mosolyognak, ami nekem nagyon szimpatikus, és tisztelettudóak a srácok is, akik oda jöttek hozzánk, és szerintem nagyon jól néz ki ez a városrész, itt a Table Mountain-nal a háttérben, ezekkel a gyönyörű szép színes házakkal. Van itt múzeum is, egy csomó művész alkotás található, mint például itt ez az elefánt, szóval tök jó. Igen, és azt vettük még észre az embereken, hogy azért megmaradt a múltnak a nyoma, mert a legtöbben ilyen szomorúan mennek, de amint rámosolyogsz valakire, visszamosolyog rád, és ha beszélgetsz vele, akkor nagyon kedves, tényleg mindenki. Rengeteg hajléktalan van az utcán, ez is szintén a múltból maradt meg, hogy kirekesztették őket, nem tudtak tanulni az emberek, tehát visszamaradottak a legtöbben. Nagyon nagy a munkanélküliség, nem találnak munkát, és akkor kiszorulnak az emberek, a szegények a peremkerületekre, és ide jönnek be a városba élelemért. És ők a legtöbben azért nem veszélyesek, tőlük nem kell félni, de azért este óvatosan kell közlekedni. Milyen régi öreg autó áll itt, mert a kereke is le van eresztve. Biztos, hogy szebb kort is megélt már ez a kocsi. Itt az utcák amúgy ezeket a gyarmatosítóknak a neveit, a Roll Street, Wall Street őrzik. Erre vannak most jelenleg kezdeményezések, hogy ezeket az utcákat így és úgy, ahogy kell, megőrizzék. Ugye Merci említette nektek, hogy ezek a házak miért vannak ugye színekre festve, milyen színesre befestve. Ez nem volt mindig így, hiszen a holland gyarmatosítók ezeket a házakat hófehérre festették be, és amikor megkapták őket a felszabadított rabszolgák, akkor ők ugye ezzel fejezték ki azt, hogy hát igen, ez már az övéké, többé ők nem tulajdonok. Hogyha itt sétáltok, van rengeteg vendéglátóipari egység, van rengeteg étterem, és ahol tegnap is jártunk, az is egy hasonló hely, ahol ugyanis nem kimondott afrikai jellegű ételek vannak, mert olyan, hogy afrikai konyha igazából nem is tudom, biztos, hogy van, nyilván el tudják ők is készíteni a sztéket, meg stb. Tehát az is egy ilyen kicsit maláj, kicsit indiai, kicsit holland, kicsit brit, ilyen mix, és itt az ételek, illetve azoknak az elkészítései, azok szájról szájra terjednek, és nincsenek sehol se leírva, szóval, hogyha nem kérdezed meg az adott konyhát, vagy az adott embert, hogy ezt hogy készítette, akkor el kell, hogy mondja neked, mert különben nem fogod tudni elkészíteni. És tegnap is, amit például lettünk csakalaka salátát, az is egy kicsit ugye ilyen pikáns volt, attól a pici köritől, de mégis volt benne bab, paprika, répa, hagyma, szóval az is egy ilyen keverék volt. Aztán ugye ebben a negyedben található meg a legrégebbi mecset is, amit először ismertek el itt Dél-Afrikában, amit 1794 óta máig üzemel, és jelenleg ugye az itt lakók, itt a Bukamp negyedben lakók, azok arra törekszenek, hogy megőrizzék ezt a negyedet, ezt a városrészt úgy és olyannak, amilyen. Viszont nagyon sokan költöznek ide Fokvárosba, ebbe a negyedbe, a turizmus is nagyon él jelenleg a napjainkban is, hiszen rengetegen látogatnak el ide, mint mondtuk már, csomó múzeum van, vezetések vannak, ilyen turista körutakat gyalog meg lehet tenni, túravezetővel, és ezáltal ezekből a házakból az itt lakó emberek, az igazi fokvárosi Bukamp negyediek kiszorulnak, és ezért küzdenek az ellen, hogy meg tudják őrizni azt a kultúrát, amit ez a városrész adott nekik. Sok filmforgatási helyszínt és reklámost megihletett amúgy ez a városnegyed, például a Bank of Canada is itt forgatta a reklámfilmjeit, de ami a szomorú az egészben, hogy a helyiek abból a filmforgatási bevételből vagy adományt nem kaptak. Aztán volt az Apple Watch 4-es szériája is, amit ebben a városrészben bizonyos helyen forgatták, valamint a Subway Canada is. És ez a mecset, ez az Awel Masjid, ami 1794 óta napjainkig működik, és nézzétek meg, hogy milyen festményre való kép ez, itt a mecsettel, a pálmafákkal, ezekkel a színes házakkal, ahogy itt a domboldalra rásimulnak, és fölötte azzal a gyönyörű szép fás, füves dombbal.
Ez itt a fő utca, és rögtön ahogy ráfordul az ember, már hívnak ide, hogy parkolj le. És mivel mi nem itt parkoltunk le, nekünk azt mondta az ember, hogy hát nem érti, hogy miért, mert itt nem biztonságos. Majd figyeljük meg. Bejöttünk egy török bazárba, akkor nézzünk valami egészségesebb dolgot, már hogyha találunk is. Szinte az összes házon van rács, ki van írva, hogy védi a biztonsági szolgálat, hogyha esetleg egy betörőnek eszébe jutna kirabolni a lakókat. Úgyhogy ja, ez igazából furcsa lehet, de itt ez nem az megszokott, ezek biztonsági intézkedések. Nagyon sokan vannak, akik az utcán élnek. Na jönnek a srácok már. Hey, yes. My son, you wanted some milk, my son. Some milk. Milk? Yeah. Where is the milk? Here's the market. Gyere nézzük meg akkor a tejet. But is it okay for you? Yeah. Thank you. Because the milk is for my sister. Ah, okay. You see, milk and diaper for the sister. Okay, let's see. We share it. Yes, it's for you too, guys, huh? And this we share. Yeah. You like it? Yeah. Okay. Very good, my son. You see, it's just for my little sister. Let's see your little sister. My sister is at home. Okay, but let's see the milk for her. De kíváncsiak voltunk, hogy mit akarnak. Ugye mi arra gondoltunk, hogy jó, akkor egy kis tejet még a kis hugának vegyünk. És akkor igazából a tejből egy ilyen hatalmas nagy ilyen tejpor lett, egy ilyen nagy doboz tejpor. Aztán mondtuk, hogy megveszik a tejet, hogyha az jó, vagy ha mást akar, mert el akartak kérni itt ebbe a kis üzletbe azért a tejporért 500 randot, és úgy döntöttünk, hogy ezt hagyjuk. Mondtuk neki, hogy hoztunk nektek kaját, amit szeretetek volna, és hogy legyen ennyi elég, és akkor végül is egy kis üveg tejet még vettünk nekik, hogy mégis hagy örüljenek, és így ennyi. Megköszönték, szép napot kívántak, mi is megtettük a jó cselekedetünket mára, és akkor most indulunk tovább. Ez volt Fokváros. A következő részben viszont elhagyjuk a várost, és elindulunk Afrika belseje felé. Safarira megyünk. Először egy szervezett túrán veszünk részt, majd saját tempóban megyünk egy nemzeti parkban. Megmutatjuk, melyik milyen, ti pedig döntsétek el, hogy szerintetek melyik jobb. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és írjatok hozzászólást, hogy minél több emberhez eljuthasson a videónk. Köszönjük szépen! Sziasztok!